vagyok a... Én vagyok a detektív. Nézzétek azonnal Esztert, a súlyos szívasagyú! Na, abbahagynád elfügyülést! Hát nem hagyom abba, nekem tetszik. Hát figyelj, nem figyelek te csak dolgozz a nedben. Mit csinálok? De mi az, hogy én mutat? Itt vagyok én is elpusztítalak. Megütötted, mi az zene? Jaj, Jaj, ott vissza, te rohadék a krajtítulot! Hé, nem adom vissza, mert a vendégeket oda adni. Yes. Hogy is tartottam? Ja, igen, és add vissza, te! Hé, eszembe jutott. Odébb mutatok nektek, ti népességek! Na? Mögül... Igen, örültem, mit gondolnám. Ez a Tujacsáp nevű titahal. Na, sík? Annyira mögül masinázik. Ő kajdozik nekem. Jaj, nem egyszerűbb. Igen. Nézd meg valamit. Nézd a magányat. Jó napot kívánok, Tujacsáp úr! Gyönyörűen fújsz. Igen, már nem bandidozok soha. Hát nem érdekel a bandidozás, és sohasem fogsz. Minek lakad, de... Kopja. Jaj, mi ez? Festek józsad. Hát jó lesz most. Jó lesz a fizika. Nem. Yeah, hello. Hey, itt van a sötét. Mit csinálsz? Én? Az, hogy bekötöm magamat ezzel. Én is tintahal vagyok. Hello, én is tintahal vagyok, mit te? Tűnés. Jaj, nem jó ötlet van ez. Na, mi van? Semmi. Én vagyok egy szívacsonyú. Mesélj el! Mindjárt megjavul ez a Tujacsáp. Nem fog javulni. Mit csináljak? Nagyon jobban kell figyelned hozzám. Igen. Hey, mit keresed? Én kritikázok egy tudósítóhoz bekamerázva. Igen? Na, igen. És most rendkívüli, nagyon jó bemutatást. Igen, kedvelem. Hát, a honlapon szoktam
nézni a kritikákat és a zeneszámokat. Semmi látásommal. Egyszer figyelj! Ó, oké. De bírom tovább! Milyen volt? Jó volt! Speciális fűdobó. Bravo! Hát, ügyes vagy, Tomjacsám, de kéne többet tanulni, siker vagyok. Ájjaj, idegesít, menjünk! Nagyon bravo! Nagyon idegesít. Ezért megfizeste. Bravo! Igen! Köszönöm szépen! Hát nincs mit! De vége a videónak, tényleg? Persze! Híres lettél, hát igen! Megszakítjuk adásokat egy rendkívüli közleményről. Hogyan, sziasztok! Mostantól jöjjön a fináli része. Vegyétek elő a popcornt, és hallgassátok meg, hogy mi hogyan énekel, vagy A te vagy aztán, igen. Te vagy aztán, nagyon jó vagy. A nézd csak, hogyan és most azon nagyon sírtam, és hogy csak de nem tudom is és és most nyerjünk! Finálé! Igen! Bravo! Szép munka volt! Vége! Az életemben nem hallgattam. Jó szene, bravo, Dunja Csáv, jó. Sziasztok, és feliratkozni azonnal!